könnyre virradó éjjelé. Várlak én, örökké várok rád, akkor is, ha már nincs remény. Visszavárlak én, hogyha jössz, hogyha nem, s bármi volt, bármi lesz, légy enyém. Zokogva súgott az őszi szél, a sárba zúgott ezer levél. Akárhol megyek, novemberek, ködös bús könnye remek. Zokogva dobog a szívem is, de furcsa dolog, hogy fáj nem is, mert szívem már csak téged vár. Várlak én, átsírt éjszakák, könnyre virradó éjjelén. Várlak én, örökké várok rád, akkor ha már nincs remény. Visszavárlak én, hogyha jössz, hogyha nem, mindig várlak én. S bármi volt, bármi lesz, légy enyém. Szép jó estét kívánok, sziasztok! Sok szeretettel köszöntöm a Noszti Rádió hallgatóit, a mikrofonnál Endrődi Éva. Megkezdem Esti Zenekoktél című műsoromat, amelyhez nagyon jó szórakozást kívánok minden kedves hallgatónak. Légy enyém,
Így van, aki nem ismerné, nem hallotta még, de szerintem aki a Noszti Rádióra sűrűn feljön, az ismerheti Bartók Tibor dalait, és meghívtam vendégnek ide a Noszti Rádióba. Szeretettel köszöntelek, kedves Tibor! Hát mit is hallottunk először? Szép jó estét kívánok én is, szia Évi, és minden kedves hallgatót szeretettel üdvözlök. Hát az első dal az a Esőben című dalom, egy nagyon-nagyon régi dal, mondhatnám már lassan nagykorú lesz, 15 éve, hogy született ez a dal. Ez egy kellemes, személyes emlékre megtavarva vagy kicsit. Hát ez természetes, én is, nehogy azt így, hiába vagyok itt sokszor így a mikrofon előtt, akár a énekelve. Hát megemlékeztem egy ilyen régi történetre, szóljon a dal, elmondja a dal, mire is, mit is éreztem, mit is gondoltam akkor. Ezek a dalok, én ahogy így végighallgattam, ezek nagyon-nagyon lírai dalok, ezek egy nagy érzelemre vallanak, tehát valami csalódás, sok minden történhetett az életedbe, gondolom én, mert nyilván abból meríted az élet tapasztalataidból ezeket a szövegeket, gondolom az a szöveget is te írod, ugye? Igen. Tehát én tulajdonképpen összkomfortos vagyok. Én vagyok a mindenes fiú, írom, játszom, éneklem, előadom a dalaimat. Az az igazság, hogy nem sok dal van, ami közvetlenül az én életemről szól. Viszont nyitott szemmel járok, és Mások tapasztalatából veszed. Ez a legjobb egyébként. Igen, én is így vagyok vele, hogy a körülöttem lévő lányok, hölgyek csalódnak, és akár egy dalt mindig azt mondják, hogy én miért tudom ezt úgy elénekelni, hát ezt én megtapasztaltam? Nem, hanem megtapasztaltam azáltal, hogy mondjuk a barátnőm szenvedett. Ugye abba, igen. Tehát igen, akkor megértem, tehát ez általában így van. Hát én nagyon örülök annak, hogy 101 Évi által ismertelek meg, ő mondta, hogy vagy a világon, én szégyen ide, szégyen oda nem ismertelek, és nagyon sajnálom, de amióta megismertelek, a Noszti Rádió hallgatói tudják, hogy a dalaidat elég sűrűn játszom, de ha én nem játszanám, akkor biztos, hogy kérné valaki. Tehát ez azért, tehát így nem marad el Bartók Tibor dala, elég szomorú dolog az, hogy nem kaptál helyet az életbe, hogy ezeket a dalokat akár egy nagyobb médiába be tudnád mutatni. Próbálkoztam én nagyon sokat, de hát vagy úgy mondják, hogy kicsi a piac, és meg hát távol vagyok. Tehát az is azért meghatározó, hogyha én is a fővárosban élnék, talán több esélyem lenne. Viszont 230 kilométer a fővárostól, ez sokkal nehezebb, mert így van. A utat is, tehát ez egy bonyolult dolog. Itt nincsen akkora élet, egy vidéki városban nincsen akkora élet. Hát azért Debrecen nem olyan kis város, ugye? Mert hát jó, az ország második legnagyobb városa, de ha azt nézzük, hogy egy 200 ezeres város, vagy egy 1 milliós város, azért ez óriási különbség a kettő között. Uh-huh. És a felvevő piac, nem beszélve arról, hogy hát ugye az országunk a Budapest-centrikus, tehát lényegében minden ott történik, bár most már azért vidéken is lehet találni, de abban az időben, amikor én elkezdtem, akkor ez még nagyon-nagyon fővárosz-centrikus volt. Tehát csak ott helyben, aki ott volt, aki mozdulni tudott azonnal, annak volt helye, másoknak nem. Na hát egyébként itt mondják, Erpaul is, hogy aki közel van a tűzhöz, jobban érvényesül. Így van. 101 Éva sok puszit repít Tibinek. Na, köszönöm, hát szóval itt viszont szép dolgokat írnak, amit most én nem igazán akarok felolvasni, de minden szépet és jót. Én azt mondom, hogy most zenéljünk, jó? És akkor utána folytatni fogjuk a tovább a dalokat, vagyis a beszélgetést. Tegnap este történt
gyere gyógyítsd meg a szívem, kérlek ne engedj el. Nagyon szép volt ez a dal, és összetölt álom, de közben itt mondják a csetbe, hogy nem mész be a csetbe. Hát gondolom azért nem, mert akkor nem tudnánk beszélni, ha arra kellene figyelni, hogy ott mit is írkálnak a kedves hallgatók. De ők kérdezzenek, én majd beolvasom a szöveget, és akkor válaszol Tibi boldogan. Na, tehát így akkor... Meg nem, mert nem szeretném, hogyha lefagyna a rendszer, mert itt ezernyiféle dologra kellene figyelnem is meg, azért ez a biztos, hogyha most itt vagyunk, élőben beszélgetünk, kérdéseket tudok tolmácsolni, én szívesen válaszolok bármilyen kérdésre. Na hát itt írja Évi, hogy én csodálkozom, hogy ő szövegíró már, mint te, zeneszerző, és még előadó is, és mégis ilyen kevesen ismerik. Hát... sajnos, most nem is akarok belemenni ezekbe a dolgokba, de nagyon nehéz háttér nélkül érvényesülni. Tehát ez is a másik, igen, hogy háttér is kell ehhez, kapcsolatra szükség van mindenképpen. Inkább az a fő probléma, hogy te, mint előadó művész, tudod nagyon jól, hogy a hazai előadók, és főleg a kezdők, azok inkább nagy befutott slágerekkel szeretnek színre lépni, mert azzal várható a siker, az ismert dalokkal. Így és van. A kevésbé is lefeg, egyáltalán nem ismert dalokat, nem akarják. Nem, egyszerűen nem kell nekik, mert ő nem fog azzal megküzdeni, hogy ő most valamiből sláger csinálja, mikor van egy kész sláger, amit csak rá kell ülni, és akkor szépen lehet vele szállni. Na most azért az elején az a sláger először azért az is ismeretlen volt, csak ugye annak idején nem volt ennyi adó, volt ugye egy rádió, egy csatorna a tévén, tehát hamarabb slágerré vált bármi, mint most. Na, mindegy, ez a szép dal, amit most hallottunk, összetört álom, ez hogy keletkezett, hogy született a lelkedben? Hát tulajdonképpen ez is egy személyes, összevesztem a barátnőmmel. Na gondoltam, látod? És ez izgatjám a hallgatókat, hidd el. És telefonon történt, és jól összevesztünk. Nem tudom, mi apróságon persze, mert nem tartott ez sokáig. És akkor bevonultam a szobámba, a stúdiónak kinevezett sarkomba, leültem, és én negyed óra alatt megírtam ezt a dalt tulajdonképpen, uh-huh. És lényegében ezzel végültünk, mert elküldtem neki, hogy napval ezt éppen is hallgass. És nem beszélek én sokat, itt van, tessék, majd a zene beszél. Így van, egyébként azt tudja a legjobban elmondani az érzéseinket. És akkor ezután jött az, hogy ittam egy kicsit, na majd erről utána beszélünk, jó? Oké. Volt a nyár,
lehet azóta már, de ez az emlék mindig visszajár. Jártam a parton, rég beépült már, no, ezen a helyen már senkit nem berát. Erre ittam egy kicsit, másnap hajnalig, még csak rám nem virat a reggel. De mondok valamit, engem az vidít, hogy rám valaki más vár már. Tehát akkor ez úgy történt, hogy ittam egy kicsit. Hogy is történt ez, miután? Hát ez úgy történt, hogy láttam sok ilyet. Tehát az embereknek egy kis körket. Az embernek mindig, a férfi embernek mindig van ok az ivásra. Azt tudjuk, hogy ha meccs van... Mikor összetörik az álom, van, akkor utána jön egy kis ivás. Igen, hát az összetört álom után ugye nyilvánvaló, hogy én nem ittam, én zenét írtam. Uh-huh. De, de egyébként nem emlékszem már rá, hogy utána, amikor kész volt a zene, hogy most örömömben, vagy bánatomban, vagy megelégedésemben ittam-e valamit, de nem vagyok egy olyan ivós fajta. Uh-huh. Viszont, de a lényeg, viszont... hogy oka legyen mindig valami, akár igen, boldogság, akár bánat, bármi. És azért ebbe van ebbe a dalba egy kis irónia is, ugye, mert hát szeretik a lányok azért felültetni a pasikat, ugye én pasi oldalról nézem ezt a dolgot. Na nem hát mindenki, azért nem is, mindenki. Vannak kivételek, hogy... azért vannak kivételek. Mindig vannak kivételek. Na, csak azért... És a jelenlévők meg mindig kivételek. csak azért mondom, hogy... Na. Ezek nem biztos, hogy felültetések, csak megismerkedik két ember, és akkor nem úgy alakulnak a dolgok, és a végén elválás. Tehát valami nem működik, és akkor az nem biztos, hogy úgy indul mindjárt, hogy én át akarom vágni azt a valakit. Ja, igen, senki nem mondja, csak én ebben a dalban, ha jól emlékszem a szövegre, vagy, mert nincsen előttem, tehát meg hát nagyon sok dal kavarog itt bennem. Tehát az, hogy arról szól, hogy végül örül a pasi neki, hogy megszabadult, még hogyha át is verték. És akkor hogy születik nálad egy dal, hogy leülsz a zongorához, és akkor úgy, vagy ülsz, és akkor jár a fejedbe a gondolat, és akkor papírra veted, vagy ez hogy készül? Saját magad, például majd mindjárt rákérdezek, hogy az alapot is te csinálod, te énekelsz fel, vagy stúdiód van, tehát van, ilyeneket is szeretnék kérdezni. De mielőtt kérdezném, folytassuk a zenével, hogy nehogy lemaradjanak a jó kis dalok, jó? Oké, rendben.